Na nézzük. El van törve, látszik a lampa. Így lötyög, csak fel van nekem akasztva. Ez a bord is csak így lötyög, csak fel van akasztva. Hiányzik ez a kallantyú innen, a fékkallantyú. Na aztán még mi van ott? Nincs gond, nincs. Ja, ezeket be kell állítani. Látod? Ahogy. Lássuk, rendben van. Ez rendben van. Itt meg kell csinálni a hézagot, állítások, beállítások. Itt a másik oldalt újból meg kell csinálni, mellett a hátsó lábtartó meg van repedve, meg lehet hegeszteni, hegesztve is volt. A kipufogó, ott látszik, hogy van egy kis luk rajta. Láncfogos kerekek jók, az jó, biztosan mondom. Ja, hátsó külsőt. Nézd meg, nézd oda. Legalább 50-60%-os, nem kell venni. Ott meg van repedve. Ahogy. A tankot mutatom, hogy annyi luk van rajta, hogy nincs mit kezdeni vele. Ez be van hajolva. Ez itt, de meg lehet csinálni. Na, van itt egy repedés. Itt. Ahogy. Mást mit tudjak neked mondani. Kuplungjába kell. Hát nem volt beindítva. Több mint másfél éve áll nekem itt a garázsban. Nem nagyon járkáltam vele. Első jelző hiányzik. Lehet nézni az első külsőt is, ha sem kutya. Úgy. Még. Hogy nincs gond a motorra. Lehet, hogy látszik még víz is van benne, lássam, csak meg tudom egy kicsit mozgatni. Ott van a habja. Látszik? Igen. Na és adjunk neki egy kulcsot. Azt a balfaszfajtámat még már van. Úgy. Remélem jó lesz. Na és lássuk. Kontakt. Aksim nincsen rajta, sajnálom. És úgy, adok neked még egy gázt, hogy halljad a hangját. És kész.